Köszönök mindenkit! Horváth Tamás vagyok. Azért jöttem el hozzátok ma este, hogy együtt... Istenem! Gondolom, te üzentél ezen a papíron. Tudjátok, itt van kint egy lista kiragasztva. Mindig elmondom a srácoknak, hogy kívülről tudom, nem kell. Azt mondták, jobb a biztonság. Aztán van egy dal a műsorban, amit nagyon szeret a basszusgitárosom. Engedjétek meg, hogy bemutassam a sapkás csávó, aki vigyorog, mint az állat. Kovács Simon, Dániel Sima! Tapsoljuk meg! De hagyjál, hogy basszusgitárosom. Nem csak a basszusgitárosom, ő a zenekar vezetője. Aki? Ki szól? Senki? Valaki? Sziasztok, bocs. Jó hangos voltál, bátya. Oké, a fotó megvolt. Szóval, az van, hogy ő a zenekar vezetője, és imád mindenkinek dirigálni. Nekem most már lassan 2009 óta ezt csinálja. Tapsoljuk meg! Le a kalappal! És igen, látom, Sima, látom, hogy kiírtad egy csomó erre, hogy suttog. Meglátjuk, mit tehetünk ez érdekében, jó? De mielőtt még így előre szaladnánk, engedjétek meg, hogy visszamenjünk az időben. 2013-ban, gyertek, nézzük meg! Jöjjön egy olyan nibli, egy olyan válogatás, ahol egy kicsit az időben utazunk, jó? Szóval ez a dal, ha még valaki nem ismeri fel, vagy esetleg nem ismeri, a szám címe őszinte vallomás. De mielőtt még elkezdenénk, figyelj!
ügyesek vagytok! Nagyon szuper közönség! Na nézzük a szereplőt együtt, figyelj! Ma este gitárnál Szabó Dávid, Jonathan Dave-nek egy óriási tapsot szeretnék kérni. Dave oszlopos tagja a zenekarunknak, és nagyon hamar kialakult az a becenév rá, hogy aranykezű. Azért aranykezű, ki az, aki tudja már, tegye fel a kezét, aki volt nagy koncerten és tudja miért a neve. Biztos? Várjatok, csajok, most szerintem rosszul gondoltok, nem. Szóval, azért... Tehát azért aranykezű, háromszoros apuka, tapsoljuk meg ezért is, bizony. És a felesége igazolta, hogy nagyon ügyesen, 3 másodperc alatt tisztába teszi a kisbabájukat. Na ezért tapsoljuk meg! Szóval milyen mester ilyen űzi ezt a szakot, én elmondtam neki, hogy előbb-utóbb majd engem kell bepelenkáznia, ezért is tapsoljuk meg. Na jól van, Dave? Nézzük meg, melyik dal jön. Egyszer szeret, egyszer nem, egyszer elveszted.
nem vagy itt, akkor kell ez. De ha itt vagy, akkor már nem kell ez. Én magam sem értem, miért nem működik a szépen minden zsíber. Én sem értem, hogy itt van ez ki. Nem akarok már, de várom, hogy ki. És minek is mondanám, ha nem te vagy itt az a lány, mert te voltál. Na jó, mert most kell, ha énekeljük együtt! Egyszer szeret, egyszer nem, egyszer elvesztesz engem. Egyszer mosoly, egyszer bánat, úgy várom, ha csokoljam a csöpp kiszádat. Mert mindig kell az új, hát másd el neked, hogy te ellazulj. Tudod, szép az élet, veled vagy nélküled a cél a lényeg. Akkor is változ, ide mi más lesz, hogyha máshogy. Ide mi szív szemed ír, már most enném a gyűrű. Hú, de sietsz el, hogyha elém állsz a testet, csak kineszek. Tiltöm, én sem értem, hogy... Nagyon jó! És mire kis mondanám, hogy nem te vagy itt az a lány, ne! Na jó, húzzuk fel együtt, gyertek fel, szeretek, ha! Egyszer szeretsz, egyszer nem, egyszer elvesztesz engem, még itt az értem, még itt az értem. Azóta meleged, de veled eszem, teszem meg. Fekszem az ágyban és gondolok rád. Gondolni is fogunk így életen át. Kérlek, nevetve még a ruhát. Együtt a refrém, hogy egyszer szeret, egyszer nem. Egyszer elvesztesz engem. Még mind a vélem. Még mind a vélem. Egyszer nevetsz, egyszer sír. Egyszer utálsz. Még mind a vélem. Csak a közönségének el, figyelj! Egyszer szeret, egyszer nem, egyszer elvesztesz engem, még minden érem, még minden érem. Na jó, hölgyeim és uraim, csinálunk egy hangpróbát, ismételten. Háromra, a feladat egyszerű, csak sikítunk, ahogy csak lehet. Egy, kettő, három, sikít! Hölgyeim és uraim, fiúk és lányok! Milyen tisztelt közönség! Engedjétek meg, hogy bemutassam ma este zenekarunk legfiatalabb tagját, aki hát már gyerekkorom, ilyen pici korom óta ismer engem, és engedjétek meg, hogy ezt a nagyszívű, fantasztikus zenészt itt a doboknál bemutassam. Pataki Zolinak egy óriási tartsa! Ki ismeri az Activity-t? Gondolom mindenki. Van benne egy ilyen rész, hogy mutogatni kell. Most a következő dalt el fogja mutogatni nekünk a Zoli, legalábbis a címét. Próbáljuk kitalálni, hogy melyik dal ez. Állj fel, kérlek, Zoli. Kettő szó? Oké. Az első. Mosakodsz. Tiszta. Tisztítasz. Tiszta. Tiszta szívvel. Tiszta szívvel. Jól van, ezt hamar meg volt. Hátul is látom, hatásom a kezeiteket! Itt vagytok! Fokozzuk a tempót, figyelj! És vagyok elég jó neked, ez a kérdés. Hogy te lennék már, ha szívem akkor, ahogy nincs rá szó. De a társú még szép is vagyok, pontló szának kapnék 16-ot. Szeretnek szeretni, köszönjük növelni, azok szavazok messziről. Hát igen, az egyenet jobban szeretem. Ön a vintás, nem az én kegyenem. Hittem el gátnak, nem szabad. Ha tetszik, ha nem én ez vagyok. Legalább, ahogy nézel engem, tudom mire gondolsz, és te is jön.
Tapsot kérni Pápai Jocinak, aki megtanította nekem a romarokit. Tapsoljuk meg! Azt mondta nekem, hogy a cigároki, az mindenre jó. Mondtam, hogy én hála Jóistennek tudom. De azt mondta, olyat nem tudsz, testvér, mert az mindennel kevered. Latinnal. Tapsoljuk meg a Pápai Jocit! Komoly, le kéne védetni ezt a táncot. De csak ezt tudja mindenre egyébként. Hölgyeim és uraim, fiúk és lányok! Ha már itt tartunk, szerettek mulatni? Ja Istenem, ne legyél már ilyen. Most először legyen ez. Benne vagy? A következő dal címe Levegőt. Levegőt, jó? Na, ennél a dalnál... Ja, hogy én kezdek, bocs. Ne így csináljuk. Csináljuk ezt annál. Mulatósba. Figyelj, mutatom a tempót.
yaloma, rita talada de rite. Ei di yaloma loma, rita talada de rite. Ei di yaloma loma, oi le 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 rite. Nagy gát a pirod a tempo, gyere! Rita talada de rite. Ei di yaloma loma, oi le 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 rite. Ei di yaloma loma, rita talada de rite. Ei di yaloma loma, oi le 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 rite. Na húzzunk neki, gyere! Hölgyeim és uraim, fiúk és lányok! Az van, hogy engem meg fognak kövezni. Meg fognak kövezni, és ez az ember nem más, mint Kovács Simon Dániel Sima. Tapsoljuk meg még egyszer. Hölgyek, urak! Van egy dal, amiben egy fantasztikus énekesnővel énekelek duettet. Ott úgy hívják Petra. Petra most sajnos nincs itt. Én megkérdezem a hölgyeket, a lányokat. Benne vagytok egy duettben? Benne vagytok egy duettben? Akkor suttogjunk jó hangosan, hölgyeim és uraim! Ami a csövök kifér! Ha tudod a szöveget, énekelj velem, figyelj! Suttog, suttogjuk a jár a bűnembe. Kérlek még egyszer néz a szemembe. Tudom, szerettél nekem hazudni. És most milyen érzés? Hölgyeim! Nem bírom! Tudom, szerettél nekem hazudni.
És most van még egyszer suttogjuk! Suttog, suttogjuk a jár a fülembe. Kérlek még egyszer néz a szemembe. Tudom, szeretnél nekem hazudni. És most utoljára együtt! Hokár, Subec Tomi! És dobok rá még mindig Pataki Zoli! Hölgyek, urak! Tehát ott a... Örülsz, Sima? Örülsz? Jó volt? Tetszett? Szereted ezt a dalt? Tapsoljuk meg a Simát! Karácsonyban nem kap semmit. Viccelek, dehogy nem. Na, szóval... Hölgyeim és uraim, szerettek mulatni? Engedjétek meg, hogy megkérdezzem, ki az, aki szereti a jó bort? Tegye fel a kezét! Ki az, aki szereti a jó viszkit? Ki az, aki szereti a jó pálinkát? Na jól van, és ki az, aki szereti a vodkát? Ez igen, és ki szereti a jó sört? És ki az, aki ma este ezt így sorban meg is issza? És most ki az, akinek erre nincsen pénze? Semmi baj, srácok, ugyanis Sima meghív mindenkit egy körre. Tapsoljuk meg megint a Simát! Na jó van, menjünk el együtt a szőlősbe, benne vagytok? Aki tud csárdás járni, csárdás járhat. Jó, figyelj! Készülj föl, mert tempósabb lesz, mint szoktuk. A szőlősbe kimegyek, kimegyek, kimegyek. Kimegyek,
Köszönjük szépen! Hölgyeim és uraim, egy kicsit más stílusokba fogunk most elevezni. Szóval, a kérdésem az, ki az, aki szeret mondjuk zúzni? Jól van, hát akkor hölgyeim és uraim, engedjétek meg, hogy... tudom, már megint nem az a dal jön. Tényleg az van, hogy lassan szemüveges leszek. De az a baj, hogy te minden van értet, hogy suttok. De nem baj, ezzel is lehet zúzni. Kettő szó, akarlak téged. Készítsük magasba a kezeket! Hátul is! Figyelj! A szívem megapár, a tűz úgy éget engem. Neked, hogy tested, mint kor hozzám ér. Úgy tudod, mire gondol. Na gyere, baby, tegyük meg, bártam a világon, ez a legjobb dolog. Mikor mindig rád váltam, bármit feküdnél mellettem, mondtad. Úgy, de ölelnélek, én sokanálak, kérlek, de tiltakozz is. Együtt hangosan! Amikor először az urakhoz szólok, uraim, mélyen tisztelt férfiak, fiúk, jelezzük, hogy itt vagyunk, srácok. Csak a fiúk jönnek, mutassuk meg a hölgyeknek, hogy itt vagyunk, nagykáta. Figyelj, csak a fiúk, mutatom. Erre, jó? Tehát jönnek a hölgyek, a csajok, a lányok. Nézzük csak, csajok, ki vagytok? Azt a minden, hűha! Itt az így nagykátán már kérdéses, hogy ki hordja otthon a gacsát. Nyugi, nálunk sem ér. Szóval, hölgyeim és uraim! Eljött a legszebb pillanat, a legjobb, amikor a miért tisztelt hölgyek és a miért tisztelt urak összerakják, amiük van. Na, nem gondolunk rosszra. Hát ilyen nincsen, nézd meg. Arra gondolok, hogy háromra, ma este mindenki felszólal. Egy emberként sikítsunk, ami a csönök kifér. Készüljetek fel, holnapra nem maradt hangotok. Háromra, egy, kettő, három, sikít! Hölgyeim és uraim, az a helyzet, hogy szeretném, ha megtapsolnám magát a kedves közönség. Gyerünk, egy óriási tapsokat! Bizony, fantasztikus részünkről a megtiszteltetés, hogy itt lehetünk ma este veletek. Köszönjük nektek az élményt, a zenekar nevében beszélek, óriásiak vagytok. És tudjátok,
Most már tényleg egy kicsit zúzunk. Na most, aki eddig még nem tette fel a kezét, azt kérem, tegye fel. Nézzük meg jó magasba. Figyelj, mutatom. Így. Forduljunk a Pataki Zoli felé. Zoli is fölteszi a doboknál. És figyelj, Zoli, mutasd meg a tempót a kedves közönségnek. Figyelj. Ez már gyorsan, Zoli! Nem baj, hölgyek, urak? Tapsoljuk meg a közönségnek. Na jó, nézzük meg, mi lesz a valódi. Yeah! Hölgyeim és uraim, emlékezzünk Júli utca! Az a színénbe gyakoroltunk. Figyelj, ami belefér. Amikor Pataki Zolit megkérem, hogy jöjjön velem dobbal. Szóval az a pillanat jött el, amikor meséljek nektek egy helyről, a Dombrát Tisza partjáról, ahol minden évben visszatérünk, és egyszer vittem magammal egy gitárt is, tehát a Tisza parton megírtam a Tiszánál című dalt. Szóval, ha ismered a dalt, akkor most együtt énekeljük hangosan, jó? Figyelj!
Szép eső, hadd esem, a kezed ott van a kezemben. Látom, ahogy a színűszem, viad után szivárvás. Már a fény, hogy csugált, így enyém. Találkozzunk a folyamán, ott várnak, hogy a tisztánál. Magas van a kéz, hágas van a kéz. Peti, van még időnk, ugye? Hölgyeim és uraim, engedjétek meg, hogy elmondjam, eljött műsorunk tetőfoka. Az a pillanat, a csúcspont, amikor a főszereplők nem mi vagyunk, és nem is mi, nem is mi vagyunk egyáltalán egyébként, hanem a főszereplők ma este ti vagytok. Nélkületek nem lenne ilyen jó a hangulat, úgyhogy tapsoljuk meg a közönséget először. Bizony, kerüljünk. Ma sokat fogunk titeket ünnepelni. Ugyanis azt kérem tőled, ha megkérdezem, kik a főszereplők, megkérem a mélyen tisztelt közönséget, hogy azt mondja mi. Jó, figyelj! Tehát kik a főszereplők? Várjál! Kik a főszereplők? Valaki azt kiabálja, hogy ki. Nem ki, hanem mi, azaz ti. Nézzük meg! Kik a főszereplők? Na most, hogy ezt elmondtátok párszor, akiket elmondtam, mindenkit megjegyeztem fotografikus memóriámban. Ez azt jelenti, hogy a következő dalnál, akik mondták, ugrálnak is, benne vannak? Szóval ma már volt taps, volt csikítás, volt minden! Eszméletlen jó közönség van! De eljött a csúcspont, amikor bebizonyíthatja Nagykát, mennyire tud mulatni. Vannak itt szülők is? Kérem a szülőket is, tegyék fel bátran a kezüket. Mélyen tisztelt szülők, mutassunk jó példát, akkor jöttek! Ha nem tudsz ugrálni, semmi baj! Legalább imitáld a gyereknek rugózással. Tök jól néztem. Szóval mélyen tisztelt hölgyek, urak, Nagykától, nézzük meg, mennyire tudtok tombolni. Majd szólok, mikor lesz az ugrálás, addig pedig készítsük a bárdikat. Na gyertek!
hagyjanak engem, magyarázkodom neked. Másoknak meg velem is, másoknak viselkedni, hogy frankó legyél. Ja és ezért mindent megtegyél. Hát nem, inkább nem, önmagad az egész van nem. Tetszik másoknak, ez van nem, érdekel csak mi már nem. Szeretnék boldog ember lenni, amit szeretnél csak azt lenni. Kiadd a fáradt bőzt. Azért vagy itt, hogy tombolj velünk és kiszakadj a valóságból. Holnap úgyis suli van. Úgyhogy hölgyek, urak! Most megkérem a kedves közönséget, mindenkit, akiben van spiritus, aki szeret tombolni, az háromra. Ne csak sütítson, az mellékes. Hanem ugráljon is el. A zenekar ugrálni fog? Sima ugye ugrálsz? Tomi ugrálsz, ugye? Zoli? A dobottári Zoli is ugrál, úgyhogy az szép lesz. És hát ha már itt tartunk, engedjétek meg, hogy a ma este művészét bemutassam. Azt az embert, akinek haja eszméletlen szépen dús, és iszonyatosan száll a szélbe. Zongorának, Percsik Viktor, Jimi Hendrix! Jimi, te ugrálni fogsz? Jól van, Dave, téged már meg sem kérdeznek. Hölgyeim és uraim, egyszerre, háromra, mozduljunk meg, hogy beleremegjen a föld. Készüljél, várd itt lelazított szülők, rugózhatnak nyugodtan, semmi baj. Figyelj, egy, két, há, köszönjük szépen, hölgyeim és uraim! Külön tapsot Pataki Zolinak! Ja Istenem! Annyira jó érzés veletek ezt csinálni, le a kalappal! Tapsoljuk meg a közönséget! És mindig van egy szülő, akit kiszúrok. Láttátok ezt az arcot? Mindenki elkezd körülöttük ugrálni. Nézd, az Isten adja, meg nekem is elkezd. Le a kalappal! Tapsoljuk már meg a szülőket, és köszönjük szépen! Tényleg! Hát, hölgyek, urak! Nem maradt más, csak mulatni egy nagyot. Gyere, taps, taps, taps! Gyere, taps, taps, taps! Ha
hadd lássam a kezedet. Stop, stop, stop. Nagy káta ott hátul is. Stop, stop, stop. Gyere sima, mutassuk meg. Gyere, stop, stop, stop. És megtisztelt minket a jelenlétével. Azt kívánjuk, ezzel a jó kívánsággal kívánok nektek fantasztikus évet. Legyen gyönyörű őszötök, tavasz az még messze van, de az is szép legyen. Legyen fantasztikus teletek, és remélem még találkozunk. Táncoljon veletek a világ! Ez a szívet meglát. Magas van a kérdés!
világ, mikor láttam téged. Táncol velem a világ, mikor illatod a kétán. Táncol velem a világ, te is táncolj. És akkor ma így erősen. Na még egyszer, hogy táncol velem a világ, mikor táncol velem a világ, mikor illatod a kétán. Hölgyeim és uraim, ma este az utolsó előtti kérésem, esküszöm. Háromra utolsó sikítás. Egy, kettő, három, sikít! Hölgyeim és uraim, eljött a pillanat. Az a pillanat, amit nem szívesen mondok, de sajnos búcsúzunk. Köszönjük szépen, hogy az elmúlt 70-75 percben itt voltatok velünk ma este. Köszönjük szépen, hogy ilyen fantasztikus közönség vagytok. Egy óriási sikítást kérek szépen nektek! Kik a főszereplők? Bizony, ti vagytok, ez az. Ez az. Hölgyeim és uraim, másfél évvel ezelőtt megbeszéltem egy jó haverommal, akit úgy hívnak, hogy Majoros Péter Majka. Szóval megbeszéltük Majka papával, hogy írunk egy közös dalt, 9 hónap leforgása alatt vértizzadva megszültük a közös gyermekünket, a neve pedig az lett, hogy Mesztelen. Fogadjátok sokszor. Háromra ez az utolsó sikítás! Egy, kettő!
értek hiszen én még most is kívánok, ugyanúgy még szemnek vége. Köszönjük szépen a megtisztelő figyelmet, köszönjük, hogy itt lehettünk ma este. Horváth Tumi voltam, és a zenekarom. Sziasztok! Keverősünk.
Miklósnak is egy óriási tapsotot! Ott van van a hangfogó! Legyen is, uraim, fiúk és lányok! Engedjétek meg, ma a legbiztonságosabb sofőrt is bemutassuk! Egy óriási nagy tapsot szeretnék kérni Zsoltinak, aki itt áll a lépcsőnél! Köszönöm szépen, Zsolti! És hölgyek, uram, a helyzet az, hogy van egy hölgy, a menedzserem, aki immáron 7 éve egyengeti az én utamat, tapossa nekem előre, és együtt megyünk a világ ellen, két bolond. Hölgyeim és uraim, engedjétek meg, hogy bemutassam nektek a múzsámat, a szerelmemet, a szeretőmet, azt az embert, akivel életre szövetségre léptem, remélem kibírja még velem. Egy óriási tapsot Péterfi Andikának! Szóval, hölgyek, urak, a crew-t bemutatjuk. Most pedig engedjétek meg, hogy elbúcsúztassam gitárnál Szabó Dávid, Jonathan Dévet, a háromszoros apukának egy tapsot kérek szépen. Dév nem csak jóképű. Engedjétek meg, hogy a művész, a Göndörői csodát, Percsik Viktor, Jimi Hendrixnek is egy óriási tapsot. Ma ezt a szép irányban. Ez a csak, szexivel. Aztán itt van az az ember, aki ütőszekcióval a kongáival megbolondított ma minket, aki támasztott fokával, a csávó, akinek beceneve szexis csokoládé. Zsubec Tomi! Hölgyeim és uraim, engedjétek meg, hogy aki már nagyon boldog suttogó, Kovács Simon Dániel Sima, a zenekarvezető basszusgitár! És ha már itt tartunk, a legfiatalabb tagot veletek búcsúztatom. Azt az ember, aki ilyen pici korom óta ismer, Doboknál ma este Pataki Zoli! Hölgyek, urak, engedjétek meg, hogy bemutassam. Bár gondolom, hogy nem kell, de mégis szeretném. Az ő neve még nem hangzott el ma este. Egy olyan oldalát mutatja, amit még nem láthatok, nem láttam. Segítsük egy tapsal, gyere! És a zenekarom. Külön tapsolt Zolinak, hogy szétvertem hátul a dobot. Tapsoljuk meg Patakit is még egyszer! Köszönjük a megtisztelő figyelmet, Taskátok! Köszönjük, hogy itt lehetünk ma este! Érezzétek jól magatokat! Puszilunk titeket! Szevasztok!